2013. március 5-e. A nap, amikor valami örökre megváltozott. Megjelent és gyorsan hamvaiba is hullott a SimCity 5. része. Habár ez a sorozat addig töretlen népszerűségnek örvendett, ám a felhasználók a legkevésbé sem díjazták, hogy az előzetesen megálmodott hatalmas metropoliszok helyett zsebkendőnyi területen kellett építkezniük. A digitális lét pedig ekkoriban még nem jutott el olyan szintre, hogy működött volna a kényszerített online építkezés. A SimCity 2013-nak így elkerülhetetlen volt a szerencsétlen bukása, amely lényegében azt az e-games-t is magával rántotta, amely a 90-es és a 2000-es években is élen járt a gazdasági és a városépítő játékok kiadásában. A városépítés SimCity-s korszaka így 2013-ban a jelek szerint örökre lezárult. 2015. március 10-e, a nap, amikor a városépítés jelene és jövője elkezdődött. A Colossal Orders Limited Company fejlesztésében és a Paradox Interactive kiadásában megjelenik a City Skylines első része. Bevallom, akkoriban számomra nekem elsőre nem tűnt ígéretes játéknak. Az alap CS-sel, CS1-jel ugyan játszottam pár órát, ám a legelső tapasztalat még a grafikai és játékélmény szempontjából is gyengébb volt, mint akár a SimCity 4. része. Kétségtelen azonban, hogy a City Skylines megjelenésével valami új kezdődött a városépítők történetében, és nem csak műfaji szempontból, hanem a játékfejlesztés területén is. Ami korábban ugyanis az ilyen játékok legfeljebb egy vagy két kiegészítőt éltek meg, addig a Paradox nem engedte el a játékot, így az elmúlt 10 év alatt a rádióállomásokkal együtt összesen nem kevesebb, mint 72 kiegészítő tartalom jelent meg. A játék így a teljesség igénye nélkül fokozatosan gazdagodott villamossal, vidámparkokkal, masszív gyárakkal és nagyon-nagyon sok épülettel, valamint természetesen új játékmechanikákkal. És igaz, hogy azóta már a folytatás is megjelent, hiszen a City Skylines 2-vel már több mint egy éve játszhatunk, azonban a City Skylines 1-jel, vagy hivatalos nevén a City Skylines-szal még mindig tartalmas órákat lehet eltölteni. Jelen tartalomban azt a 10 érvet gyűjtöttem össze, amely miatt a megjelenés után egy évtizeddel is érdemes elővenni a játékot. Ezzel a videóval köszöntve az idén 10 éves City Skylines-t, amely világszerte összesen 47 millió játékos tudhat magáénak. Lássuk az első érvemet, amely nem más, mint a számos tömegközlekedési lehetőség, úgyhogy kezdjük ezzel a kedvenc részemmel, a közlekedéssel. Bár azt hiszem többségetek, aki szereti a városépítést, a tömegközlekedés iránt is érdeklődik. A City Skylines-ban pedig valóban számos lehetőség van arra, hogy kisebb vagy nagyobb városunk közlekedését megszervezzük. Amíg a CS2-ben jelenleg taxi, busz, villamos, metró, vasút, illetve a regionális közlekedés tekintve repülő és hajó áll rendelkezésünkre, addig a CS1-ben trollibusszal, egysínű vasúttal, kompokkal, ceppelinekkel, libegővel és még sok más egyéb eszközzel is szállíthatjuk az utasokat. Ezek nagyobb része a 2017 májusában megjelent Mass Transit kiegészítővel érhető el, amely nem véletlenül napjainkban is a CS1 legnépszerűbb DLC-je. Nem is beszélve a rengeteg transport hubról, vagyis intermodális csomópontról, ahol a különböző közlekedési eszközök legkülönfélébb csatlakozási pontjai építhetők meg. Ezek ráadásul 2022 végén, 2023 elején ingyenesen kerültek be a játékba. A második érvem a változatos játékmechanikák. Ha van valami, ahol az elmúlt 8-10 év csak jókat hozott, akkor az a City Skylines világa. A számos DLC nyomán így rengeteg új funkcióval bővült a játék, ma már impozáns ipari üzemeket építhetünk, vidámparkokat üzemeltethetünk, illetve hatalmas szállodai láncokat hozhatunk létre. Habár ezek a játékmechanikák jelentősen összetettebbé teszik a kezelőfelületet, ám ha elkeverednél, akkor készítettem róla egy részletes videót, amit a jobb fenti linkre kattintva érhetsz el.
Ezek a funkciók pedig nem csak esztétikai szempontból dobnak sokat a városodon, hanem az anyagiak terén is jól jöhetnek. A Matchday ingyenes DLC-vel például egy-egy megnyert meccsét több százezer pénzt zsákolhatsz be, míg a Financial District fizetős mini DLC-vel a tőzsdén is kereskedhetsz. Ha ügyesen fektetsz be az olaj vagy a kriptorészvényekbe, akkor egy csapásra akár milliókat is kereshetsz. A harmadik érvem a széleskörű dekorálási lehetőségek. Szerintem a Cities Skylines történetében a Park Life kiegészítő volt az a fordulópont, amikor eldőlt, hogy a fejlesztők az esztétikus városépítésnek adnak nagyobb hangsúlyt a funkcionalitással szemben. Ez rögtön 300 új prop, vagyis dekorációs tárgy megjelenését eredményezte, amely az elkövetkezendő években a sokszorosára bővült. 10 évvel a játék megjelenése után így kerítésekkel, sziklákkal, vegetációkkal, különféle virágágyásokkal, köztéri bútorokkal, lámpákkal és még sok minden mással tudjuk szebbé és élhetőbbé tenni a városunkat. Ezek a propok már valamennyien optimalizáltak, így nem fordulhat elő az, mint a Cities Skylines 2-ben, hogy például a kerítéseket ne tudnánk normálisan lerakni. A letölthető Propline Tool és a Move It mod segítségével pedig lehetővé válik, hogy ezeket tűpontosan oda helyezzük el, ahova szeretnénk. A negyedik érvem a látványos tömegrendezvények. A korábbiakban már szó volt a Matchday-ről, amellyel foci mérkőzéseket lehet szervezni. Ezek azonban nem csak a jegybevételek szempontjából hasznosak, hanem igen látványosak is. Igazán jól tud kinézni ugyanis, amikor szurkolók tömege indul el egy-egy ilyen mérkőzésre, amely ideiglenesen a tömegközlekedés kihasználtságát, ebből következően az abból származó díjbevételeket is meg tudja dobni. A stadionok mellett pedig ott vannak a grandiózus világcsodák is, amelyek állandó jelleggel is nagy tömeget vonzanak. Építsd meg például a Space Elevatort, vagy a Park Life-val elérhető Lord Chirpwick kastélyát, és csak győzd elszállítani az ide látogató turistákat. Az 5. számú érvem az egyedi kerületek, amiben egészen biztos, hogy a Cities Skylines első része még 2025-ben jelentősen előrébb van, mint a második rész, az az egyedi kerületek kialakítása, például a Park Life-val elérhető vidámparkok, a Campus DLC-s főiskolák, egyetemek, vagy az Airports kiegészítővel megépíthető monumentális repülőterek nem csak változatosabbá, hanem tudatosabbá is teszik a városépítést. Ezek a kerületek ugyanis rendszerint rendkívül nagyméretűek, így alaposan végig kell gondolnunk, hova is szeretnénk felépíteni álmaink vidámparkját, vagy éppen a masszív olajkutakat, utóbbiaknál még az erőforrások mennyisége is korlátozó tényezőként jelentkezik. Egy szó mint száz, az egyes DLC-kkel elérhető új kerületek jelentősen ki tudják tolni a játékidőt, hiszen így már mindig lesz mit építeni fejlődő metropolisunkban. A 6. érvem a rengeteg épület. 10 év, 13 nagy DLC és tucatnyi Content Creator Pack nem múlhatott el nyomtalanul a Cities Skylines életében. Ma már az egyes épületek hatalmas változatosságot mutatnak a játékban. Ha csak az egyedi épületeket, vagyis a unique buildingeket vesszük, akkor ezek száma jelenleg már jóval 500 felett van, de a közintézmények terén is több százféle épület közül válogathatunk, nem is beszélve a zónázható épületekről, amelyeket mint talán összesen tudunk számolni, de gyanítom, hogy 4-5 ezer fölött lehet összesen a számuk. Mindezek bizony nagyon jó inspirációt tudnak adni a városépítéshez. 7. érvem a sokféle jármű. Nem csak a közlekedési lehetőségek terén, hanem a járművek szempontjából is nagy a változatosság. 2022. novemberében és decemberében ugyanis a készítők jelentősen kibővítették a járműtípusok választékát, amely egyaránt vonatkozott a buszokra, a villamosokra, a trollikra, a metrókra, vagyis lényegében minden közlekedési eszközre. Ha pedig ez nem lenne elég, akkor még 2022
2022. január 25-én megjelent a fizetős Vehicles of the World Pack is, amellyel nevezetes városok híres járműveit szerezheted be. Így például a híres londoni Tube-bal vagy a New York-i metróval is szállíthatod az utasokat. A City Skylines 2 megjelenése előtt akkor még azt hittük, hogy az az utolsó CS1-es Content Creator Pack-kel, a Railroads of Japannal pedig többek között további 2 nagy kapacitású vonatot és egy metrót is adhatsz hozzá a játékhoz. A 8. érvem nagyon egyszerű, ez pedig a kisebb gépigény. Természetesen, mivel megjelenése óta a City Skylines számos frissítésen esett át, így jelenleg valamivel jobb optimalizáltsággal rendelkezik, mint utódja a City Skylines 2. Nem is beszélve a gépigényről, amely lényegében töredéke a CS2-nek. Tapasztalataim szerint a CS1-jel így sokkal könnyebb, nagyobb metropoliszokat építeni, hiszen amekkora városméret a CS2-nél már szaggat, a CS1-nél még nagyszerűen elfut. Még akkor is, ha már rengeteg kiegészítő tartalommal gazdagodott a City Skylines. A 9. érvem az előbbi érvhez kapcsolódik, amely pedig nem más, mint a könnyebb modolhatóság. Mivel jelentős frissítésen már nem esik át a játék, így a modok is stabilabbak. Azok a modok ugyanis, amelyek a korábbiakban már bugot okoztak a játékban, vagy kikerültek a Steam műhelyből, vagy már egy külön táblázatban megtalálod őket, így tudni fogod, hogy melyik modot ne használd egy másikkal, mert azok összeakadhatnának. Ezt a táblázatot megtalálod a videó leírásában. A City Skylines esetében ezért én is bátrabban használom a modokat, mint a második rész esetében. Hogy milyen modokat használok, azt már egy korábbi videómban bemutattam, ennek a videónak a linkjét is beillesztettem a videó leírásába. A 10. érvem utak minden mennyiségben. Ne feledkezzünk meg a városépítés vérkeringését képező utakról sem. A City Skylines-ban több tucatnyi normál buszos, villamosos, illetve trollibuszos utat találhatsz, amelyeket változatos módon lehet alkalmazni. Kétségtelen, hogy ebben a CS2 is egyre jobban áll, ám a biciklik egyelőre még csak az első részben jelentek meg. Nem is beszélve a CS1-ben letölthető utakról, amelyek közül akár az extrém széles 12 sávos utat is megépítheted a városodban. Arra azért nem árt vigyázni, hogy a City Skylines rendszere nagyon érzékeny az utak letöltésére, pontosabban azok hiányára. Ha tehát egy korábbiakban már a műhelyből letöltött utat a későbbiekben valami miatt eltávolítasz a feliratkozások közül, akkor esélyes, hogy az a térkép nem vagy nagyon rosszul fog betöltődni. Szóval erre mindenképpen érdemes figyelni, amikor az utakat módoljuk a City Skylines 1-ben, valamint a City Skylines 2-ben is. 10 év, 10 év városépítés, 10 év tömegközlekedés, kerületek, parkok, kiegészítők, modok és több 10 millió játékos, akik mind a saját metropoliszokat álmodták meg. A City Skylines nem csak túlélte a SimCity végét, hanem egy új korszakot nyitott. És most, a 10. születésnapján még mindig inspirál, szórakoztat, és bizony néha frusztrál is. De talán pont ettől zseniális. Ha te is átélted már azt az érzést, amikor egy forgalmi dugót végre sikerült megoldani, vagy amikor a városodban életre kell egy új negyed, akkor tudod, ez a játék egyszerűen ott van a polgármesterek szívében. És ott is fog maradni még sokáig. Boldog születésnapot, City Skylines! Írd meg kommentben, te mióta játszol vele, és mi volt a legjobban sikerült városod. Ha tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és ne felejtsd el bekapcsolni az értesítéseket sem, mert hamarosan jövök újabb városépítős tartalmakkal. Az elmúlt 10 év legsikeresebb városaiból hamarosan pedig egy újabb videóval is jövök nektek képi összeállítás formájában. Legyen szép napod és jó játékot!